Egy Hawaii pizza ára? Meg sem érzed. De mi lenne, ha a pizza mellé egy nyaralás is beleférne? Tudtad, hogy már egészen kis összegekkel is komoly megtakarításokat érhetsz el? A lényeg a rendszeresség, és hogy időben gondolj a jövődre. A kamatos kamat azt jelenti, hogy a megtermelt hozamod is újra befektetésre kerül. Ez azt jelenti, hogy nem csak a befizetett pénzed, hanem az is kamatozik, amit azóta már nyertél rajta. Ahogy telik az idő, mindezek hatására a megtakarításod egyre nagyobb és nagyobb lesz. Azt, hogy a befektetésed valóban eredményes legyen, a Pannonia szakértő alapkezelője biztosítja. Ezt mutatják a 2024-ben elért jelentős eredmények is. A gyémánt kiegészítő portfólió 30% feletti, a Rubin bázis portfólió pedig 26% feletti éves nettóhozama az összes nyugdíjpénztári portfólió közül a két legjobb a piacon. Ugyanakkor a hosszú távú befektetések esetén a 10, 15 vagy 20 éves hozamok számítanak igazán. Ezek a hozamok még az infláció ellenére is évről évre növelik megtakarításod értékét. A Pannoniánál 5 különböző portfólió közül választhatsz, függően élethelyzetettől, és hogy milyen hosszú távra tervezed a megtakarításodat. Ha még sok időd van, érdemes egy olyan portfóliót választanod, ami hosszabb távon többet hozhat. Viszont ha közelebb vagy a nyugdíjhoz, érdemes egy biztonságosabb megoldást választanod. A portfóliódat saját magad választod ki, de ha nem tudod eldönteni, hogy számodra melyik a legjobb, szakértő kollégáink szívesen segítenek. A Hawaii nyaralás nyugdíjasként sem álom, csak elhatározás kérdése. Látogass el oldalunkra, és segítünk a döntésben.